az előző rész tartalmából. Sziasztok, Balázs vagyok. Én meg Dani. Az elmúlt nyáron több ezer kilométert tettünk meg Ázsiában, hogy olyan magyar vonatkozású dolgokat mutathassunk meg nektek, amelyek a többség számára ismeretlenek voltak ez idáig. És hogy ne csak keressük a hazai vonatkozásokat egy idegen kultúrában, vittünk magunkkal néhány csipet Magyarországot, hogy lássa az egész világ, miért is olyan érdekes ez a hely. A Transzszibériai Express Oroszországban olyan, mint a franciáknak az Eiffel-torony, egy nemzeti szimbólum, hiszen ez a világ leghosszabb vasútvonala. Mi Moszkvától mentünk Pekingig. That's strong shit. I'm surprised with this one. Ez az út, ez elviselhetetlen. Szeretnék megérkezni és letusolni, valami kényelmes ágyon így kialudni magam. Soha a büdös életben nem ülök fel még egyszer a vonatra. Mindenhonnan küldtem feedback. Mindenképpen nézd meg onnan. Hallgass meg majd miről mesélek. De előbb a képen nézd meg. Megérkeztünk a kínai határra, ami azért volt szívás, mert 8 órán át nem tudtunk menni sehova, se inni, se enni, se pisilni. Volt egy bácsika, egy hajléktalan, akinek szórtunk ki pénzt, ő elszaladt egy éjjel-nappaliba, hozott nekünk üdítőt, azt nem lehetett átvenni a peronőrök miatt. Szóval tényleg rémálom volt az egész, úgyhogy 8 óra után kerékcseréstől tudtunk menni tovább Kína fele. Nem teljesen értettük a rendszert, mert egy 3 órát álltunk először, aztán álltunk még 2-t. Azt, hogy mi túléltük, az egy dolog, de a 80 éves brit mami, hogy élte túl? Hát ott ordított mindenki a vonaton. Nem, ők tök kusba voltak amúgy. Akik nagyon hisztisek voltak, azok nem tudom, kik voltak. Engedjetek már ki innen! Tába! Viselkedjen már, Balázs! Hát mindenkinek fel volt az agya, tényleg ott ültünk fenn, főttünk a saját levünkben, olyan volt, mint egy fogda. Van szappan, azt figyeld, 5 nap után kaptunk szappan. Lehet, hogy a mongol határa, de végre van szappan, szóval én most aztán meg is fürdök, úgyhogy hello! Túl vagyunk szerintem az út addig leggyötrelmesebb részén, ezt biztosan állíthatom. A lényeg az, hogy nagyjából 4,5 óra szenvedés, kalapálás, zögykölődés és mindenféle ilyen dolog után itt vagyunk Erliánban, ami a kínai mongol határváros. Nagyon okosan kiengedték most az amúgy már ilyen lincs hangulatban lévő turistákat. Nem nagyon tudunk mit csinálni, egy bolt már nincs nyitva. Én megtaláltam minden esetre Kína legszebb Rákosi képét. A képviselői Fehérházban van egy nagyon hasonló, azt hiszem ott Kádár János bújla és simogatja meg a búzakalászokat. Ez hasonló, csak itt rizssel csinálják ugyanezt, és valószínűleg ez itt a kínai Rákosi. Zhangjiakunanban vagyunk, ami Pekingnek az agglomerációjának számít, és aludtunk egy 3 órát, most lehet úgy 8 óra, tegnap 2:30 indulást követően. De mennünk is kell tovább, mert ezt a 8 perces pihenőt úgy néz ki 5 percben kimaxoltuk. Átjöttünk a hajnal során Kína belső Mongólia tartományán, ami valaha ugye a történelmi Mongóliához tartozott, és ma Kína részét képezi. A hívottszám jelenleg nem elérhető. Próbálja meg később a hívást. Szia anya, próbáltalak hívni, nem tudtalak elérni.
Megérkeztünk végre Pekingbe. Rettenetes volt az út. Lényeg az, hogy most próbálunk taxit fogni, illetve hogy el tudjuk jutni a szállásra. Nagyon éhesek vagyunk, be akarunk menni a városba. Próbálok hívni később. Szia, puszi Balázs! Amikor megérkeztünk Pekingbe, akkor szembesítettek azzal, hogy elrontottam a jegyfoglalást. Azonnal vissza kellett mennünk a pályaudvarra, különben egy olyan csúszást okozunk, ami felboríthatja az egész 2 hónapos utazást. Is there any possibility that you see how we can change our train tickets? Yeah, you can refund it and book a new one. I think it's the best choice. Okay, thank you very much. Kínuljunk el, rohadt ilyes vagyok. Jó. Első dolog, miután Kínába érkeztünk, az volt, hogy én béreltem egy biciklit, hogy egy kicsit be lehessen járni gyorsabban a város, aztán ez történt. Ezt a biciklit, ezt nyilván nem én okoztam. Tudni kell a kínaiakról, hogy amikor felülnek és szembe jön valami hirtelen mozgó és gyors tárgy, akkor ők inkább elesnek a földre és összetörik magukat. A pekingi déli pályaudvarban keringünk, hogy találjunk egy angolul beszélő pultos. Lájtos ételmérgezés esetén nagyon tudom ajánlani mindenkinek a pekingi déli pályaudvarnak a központi közvécéjét, klasszik kínai pottyantós, többit a fantáziátokra bízom. Megvan minden jegy. Első dolgunk volt eljönni a Tiananmen térre, de eltévedtünk, úgyhogy most itt vagyunk a tiltott városban, ami vele van szemben. A tiltott városnak onnan jött a neve, hogy ide senki nem tehette be a lábát engedély nélkül. Viszont tele van jelen pillanatban turistákkal, holott 200 évvel ezelőtt még aki csak úgy bejött, azt halálbüntetéssel sújtották, tehát a Qing és Ming dinasztiák jelen pillanatban körülbelül propellerként foroghatnak a sírjaikban. Megtudtam, hogy kínaiak a tiltott város tulajdonképpen Versailleshoz hasonlítják. Az 1406 és 1420 között épült épület együttes több mint 900 épületből áll. Tulajdonképpen korszakalkotó volt a maga korában. A 89-90 környékén, amikor a világban a rendszerváltozás folyamata végigment, vagyis a kommunizmus falai leomlottak, akkor volt, ahol ez sikeresen végbe ment, és volt, ahol nem. Kína az utóbbiak közé tartozott. Ennek volt az egyik leghíresebb példája a Tiananmen téri vérengzés. Több ezer diák és nem diák meghalt, amikor a demokrácia és a többpártrendszer bevezetése mellett tüntettek. Oh yeah, we drink there. Yeah. 3 beers, please. Beer. Fogalmam sincs, hogy pontosan mi történik. A lényeg az az, hogy itt vagyunk egy teljesen elhagyatottnak tűnő, kicsit szintén zuglói kinézetű résznél.
és megkóstolunk pár ilyen helyi érdekességet. Itt lehet kapni rengeteg hihetetlen fűszeres ételt, csigáktól kezdve különböző csirke, amelyeket így elkészítem, amíg soha életemben nem láttam. De ahogy látom, van csülök is, valamilyen lében áztatott mogyoró, és mindegyik annyira csíp, hogy beszás. De ahogy láttam, gyűlnek a helyiek, lehet, hogy ebből megint fotózkodás lesz, és szakad róla a víz, mert körülbelül amúgy ilyen 32-3 fok lehet, viszont olyan elképesztően durva ez a pára, hogy ilyen 40-42-nek érzi inkább az ember. Gyakorlatilag dől rólam is a verejték. A páratartalomnak köszönhetően kezdek elfogyni, így érzem, hogy zsugorodnak belülről a szerveim, és folyamatosan párolgok el. Nem tudom, mi lesz még így egy másfél hónapig, de még jól kötöttünk biztosítást. Körülbelül 100 méterenként meg kell állni valami légkondicionált helyen, mert ez nehezen elviselhető. Megpróbálom ezt kinyitni, talán nem veszik a fejemet. Szóval, hogy megnézitek, itt kapható ez a különböző mogyoró. Itt van ez a csiga, ami elképesztően fűszeres, szétégett a pofánk tőle. Természetesen számlát az ember, hogyha itt vásárol, nem annyira tud kapni. Tehát egy céges rendezvényt itt elszámolni elég nehézkes lenne. It's too hot. Thank you very much. Sincsen. És ha megnézitek itt a környezet, ez nem feltétlenül egy kifejezetten turista övezet. Nálatok volt a családban más, aki mászkált így? Hát a faterom az nagy mászkálós volt, mondjuk a kommunizmusban azért nem volt egyszerű 4 évente kimenni, de akkor azért megoldotta. Anyu is azért elég sokat utazott, mondjuk munkájából kifolyólag, ilyen külkereskedő volt. De hát szerintem ezzel az úttal übereljük őket. Ja, Shanghai, Nanjing. Nanjing? Ez elég fárasztó. Mármint, hogy oké, eltörtünk 1-2 napot itt-ott, de azért most már kezdek egy kicsit befáradni. Én azt tudom elképzelni, hogy ilyen 1000 méter magasan belerakom a lábamat egy rizsföldbe, beteszek valami zenét, és elborozgatok ott a helyi vetőkkel. Te hülye vagy. Ez elég kemény volt. Ahogy így megyünk a piacon, tudod, nézegettük, hogy itt mik vannak, meg egyáltalán hova kerültünk, és egyszer csak megláttuk ezt a rohadt nagy akváriumot, ami tele volt ilyen fejennyi békával. És akkor voltunk abban, hogy jó, ebből kell 3. Cserébe adunk egy üveg italt, és akkor tessék, ígya meg. De? Just what comment? You know, it's a full bottle and cold. 给我， No. Corn? 给他喝。 Yes. How? Yeah? Anybody speak English in there? Do you speak English? Little? We would like to change this, or I mean like this, to a frog. 那个酒给你换这个东西，你换多少？这个？换那个？换一个？ Oh, come on. Okay. 三 three。 Yeah, and you give this. Is One bottle. this is You change three. yeah. This is a traditional Hungarian drink. Yeah, no. I don't think so. No, we came from Hungary Yeah, actually. we are from Hungary. Good. 吃剩你了。 Okay. 这个尝了。 No, come on. Just a little. I drink it. Most ott tartunk, hogy egy békát adnak, meg 4 garnéla rákot egy üvegunikumért. Kicsit kevésnek érezzük, úgyhogy még szerintem még alkudozunk, vagy elmenjünk egy másik helyre. That one. Yeah.
三个不赔死了。Csak meg. That one. That one. And that one. And can we get just other one? Okay. Okay. Fizetni kell azért, hogy megsísérj. Okay. Megpróbáltuk, kaptunk egy békát az egy üveg italért. Igen, ők kereskedőnek születtek, mi meg nem. Csontos. Kicsit síp. Nagyon csípős. Kicsit ilyen csirke íze van amúgy egy halnyányit. Kaptunk kanalat is. Nagyon durva, hogy szegényként még itt brekegett az előbb 10 percesre. Kicsit rácápolom ugye a magyar konyhára, hogy mindent bepácolunk ilyen 10 évre előre. Ezt körülbelül 1 percig áztathatták ebbe a szószba, és így lett ilyen íze. Oh. Thank you. Thank you. Thank you so much. Overseas war just goes to show you don't get what you pay for. Bound to the rich and you worry about the poor, but the feet up on the couch and lock all the doors. Durva, hogy olyan ez a béka, mint hogyha keresztezték volna a halat meg a csirkét. Kellően omlós, viszont kicsit csirke íze van. Nem tudom, hogy ettetek-e már pálcikával, én nem vagyok olyan rutinos. Azért egy 2-3 nap után az ember azért bele tud jönni a szerencsétlenkedésbe. De nem tapadó rizssel, nem biztos, hogy megpróbálnám. Ugyanúgy, hogy a leves is eléggé bonyolult. Most fog lezuhanni az ég, gyorsan kell, hogy beszéljek. Itt voltunk benne ebben az étteremben, szerintem óriási élmény volt, köszönjük, hogy megnéztétek, úgyhogy próbáljátok ti is egyszer ezt a béka combot. De most esik az eső, úgyhogy menjünk. Csá! I have a try. Egészségedre. Egészségedre. A vendéglátóinknak csinálunk egy magyaros copfocskát, itt Kínában, csigával. Szentségtörés következik. Hogy még ízesebb legyen, ez alaplé helyett egy kis gombaleves.
Hát nem egy strapacska, vagy mondjuk egy hortobágyi palacsinta, de azért finom. Thank you. Chopstick. You put this is like pasta. Pasta. Oh yeah, pasta. Yeah. From Italy. Oh, okay, that's right. That's right. It's for you guys because you're an amazing host. Yeah, amazing. guys- Looks amazing. host. And what do you say in China when you like start to eat and do you say something like 吃饭吧。吃饭吧. chivamba? Mm. Chivamba. Yes. Chivamba. In China, if you want talk, you don't need eat. When you Okay, eat, okay. don't talk. Actually, Oh, okay. I'm hungry, You eat, so you if don't you talk. don't mind, I'm going to eat a little Okay, bit. we'll let you No, guys. no. I just want to say I'm respect you. So when I'm talk with you, I don't want to eat. That's what I mean. Dani, piszak jó lett. A következő rész tartalmában. Hol vagyunk? Itt vagyunk a kínai nagyfal azon részén, amit a helyiek csak muti anyunak becéznek. A húgom eldugott nekünk két különböző dolgot is a városban, és nekünk most a feladatunk az lesz, hogy ezeket majd megkeressük. Ez a sánghái Petőfi Sándor szobor. Nekem továbbra sem megy ez a kínai kajarendelés. Kértem egy csészelevest és kaptam egy ilyet. Úgyhogy legközelebb az lesz, amit a Balázs kér, azt kérek én is. We are Hungarian. Yeah. Wow! Oh! A műsort a Hogan Bites támogatta. A műsort a Földművelésügyi Minisztérium támogatta. Az utóforgatások helyszínét a Spieler Shanghai Secret Bar biztosította. Szegények közt a trubadúr. Mindenhonnan küldtem képet. Mindenképpen nézd meg onnan. Hallgass meg, majd miről mesélek. De előbb a képet nézd meg.